Az Úr legyen veletek! Evangélium Szent Lukács könyvéből. Elolvasom az évközi 26. hét szombatjának előírt evangéliumát. Tehát nem én kerestem ki ezt a szentírási részt. A 72 tanítvány, amikor Jézus az evangélium hirdetésére küldötte, nagy örömmel tért vissza. Uram, mondták Jézusnak, a te nevedre még a gonosz lelkek is engedelmeskedtek nekünk. Ő így válaszolt. Láttam a sátánt, amint a villám, úgy bukkott le az égből. Hatalmat adtam nektek, hogy kígyókon és skorpiókon járjatok, hogy minden ellenséges erőn urá legyetek. Semmi sem fog ártani nektek. Mindazonáltal ne annak örvendjetek, hogy a gonosz lelkek engedelmeskednek nektek, inkább annak örüljetek, hogy nevetek föl van írva a mennybe. Abban az órában Jézus felújongott a Szentlélekbe, és így imádkozott. Magasztallak téged, Atyám, ég és föld ura, mivel elrejtetted ezeket a bölcsek és az okosok elől, és föltártad az egyszerűeknek, így van ez, Atyám, mert így tetszett neked. Az Atya mindent átadott nekem, senki más nem ismeri a Fiút, csak az Atya, és az Atyát sem ismeri más, csak a Fiú, és akinek a Fiú ki akarja nyilatkoztatni. Jézus azután tanítványaihoz fordult, és így szólt. Boldog az a szem, amely látja, amit ti láttok. Mondom nektek, sok próféta és király szerette volna látni, amit ti láttok, de nem látta, szerette volna hallani, amit ti hallotok, de nem hallotta. Ezek az evangélium igéi. Nagyon szeretettel köszöntök mindenkit, különösképpen Szabolcs testvért. Ő a Ferencrendnek a provinciálisa, Kolozsváron székel, de hát hogy mondjam, ennél azért sokkal több közel van neki a Szent Ferenc alapítványhoz, hisz diakónusként is, később papként is dolgozott, és sok, azt hiszem, hát nagyon sok gyereket ismer név szerint. Csinyát, Binyát nekik. Tegnap Ferenc pápa Assisiben volt, és nagyon érdekes dolgokat mondott. Arról beszélt, hogy Jézus Krisztus küld bennünket, menjünk el a világ végéig, és hirdessük az evangéliumot. És hát úgy gondolom, hogy én soha nem gondoltam erre, amit ő mondott, hogy menjünk el a limeszekig, határokig, a peremre szorultakig, és ott hirdessük az evangéliumot. És ő itt igazából nem földrajzi határokat értett, hanem hát a szegényekhez, a elesettekhez, a nyomornegyedben lévőkhöz, a betegekhez, az elváltakhoz, tehát a peremre szorultakhoz. Nagyon egyetlen mondattal annyi mindent mondott, hogy hatalmas új kapukat nyitott, úgy érzem, előttünk is. Mert valóban, hogy mondjam, Jézus sokszor mondja, ő nem az egészségeseket hívja, hanem a betegeket, hogy el kell menni a századikhoz, az elveszetthez. De valahogy Szent Atyának ez a mondata az, hogy tényleg menjünk el a peremre szorultakhoz. Ez jelenteni igazából a határokig elmenni, hát új megvilágításba vonja a dolgokat. Mert tényleg nagyon sok ember társadalmunk peremére szorult. Önhibáján vagy önhibájából. De mindenképpen a metrókban, az aluljáróknál emberek élnek. Valamelyik vasárnap egy aranymisére hívtak Budapesten, és olyan megrázó volt, mert ugye leraktak ott a Ferenciek terénél, és
Nagyváros, szép nagyváros, és akkor át kellett menni az aluljáron. Hát ott mostan dolgoznak légkalapácsokkal, munkások serénykedtek, emberek siettek, sokan lehajtott fejjel, esett az eső, olyan komor, hogy mondjam, olyan kora reggeli óra volt, hűvös is volt, és ott ült legalább 7-8 ember rongyjaikba, látszott, hogy akkoriban ébredeznek, tápászkodnak fel. Mint egy rossz, fantasztikus film, olyan volt az egész jelenet. Igen, mindenütt ott vannak a peremre szorult emberek, gyerekek, felnőttek, és Jézus Krisztus tudatosan küld bennünket hozzá. Azt szeretne, hogy elmenjünk és lehajoljuk, és segítsünk nekik. Ha megnézzük, az Istennel való találkozás mindig küldéssel végződik. Mózes találkozik az égő csipkebokornál az Úrral, menj, szállom népemet, segíts, vezess ki őket. Feladatot kap Mózes. A rabszolgákhoz küldi az Isten, hogy segítsen rajtuk, hogy hajoljon le hozzuk, hogy irgalmasságot gyakoroljon az ő nevébe. Ugye, drága szűzanyánk találkozik az Úr angyalával. Úgy mondjam, még meg se beszélik jóformán az, hogy hát a nagyistent világra kéne szülni. Az angyal már Isten nevében mondja, idős rokonod Erzsébet gyereket vár. Menj, segíts! Hogy mondjam, Mária feladatot kap, és útra kell, és elmegy, és szolgál, és segít, és nem esik le mennek királynő asszonyi gyűrű attól az ujjáról, hogy ő mosogat, főz, takarít, kiskeresztelő Szent János. Hát, fenekét öblögeti, nem? Nevelőnőni lett. Szűzanya legalábbis egy pár hónapra. Igen, de Szent Ferenc is ugye, hát az életében a San Damiano templomnál tényleg az Úr szól hozzá, és szinte első szava ez, hogy hát menj, építs fel templomomat, erősíts meg, konszolidáljad az én templomomot. És Szent Ferenc maga egyszerűségében nekiáll, és elkezdi a San Damiano templomot építeni. Annyira tetszik, hogy ugye korabeli írások leírják, hogy elment, s énekelt, s imádkozott a piactéres, aki egy követ adott, annak egyszeri áldást ígért a Jóistent, aki többet adott, annak több áldást ígért. Hát maga olyan naív tisztaság ez, és gondolom, hogy elvitte a köveket, szépen összerakta, mai napig megvan a San Damiano kolostor, hát a falain látszik, hogy is hívják, az amatőr munkának a nyomai, de hát ugye ez a mai, hál' Istennek, a Olaszországban ezek a műemlékesek nem rakták rendben, hanem úgy van mai napig is, hogy valószínű Szent Ferenc keze alól kikerült. Nagyon érdemes oda elmenni, és neki dőlni annak egy kicsi-pici kápolna, de biztos, hogy nagyon értékes és jó ott abban imádkozni. Igen, Isten küld, mindenkit küld. Akivel találkozik, azokat mind küldi a peremen élőkhöz. Segíteni. Szent Ferenc a leprásokhoz ment el, a koldusokhoz ment el. Egy koldusnak azt mondta, hogy mától fogva azt szeretném, hogy te legyél az apám, és én úgy szeretnélek szólítani, hogy édesapám. Döbbenetes. Ebben nem csak az apja iránti fricskát kell meglátni, a valóságos apja iránt, hanem az, hogy a koldusok közt milyen viszony volt Szent Ferencnek. Olyan szép, hogy elmondja, hogy mikor egy koldusnak megmosta a lábát, egy új világ nyílt ki előtte, egy leprást, azt mondja, lehajoltam, egy irgalmasságot gyakoroltam egy leprással, és azt mondja, ami addig édes volt a számba, az keserűvé vált, és ami addig keserű volt, édessé vált számomra. Igen, én azt gondolom, hogy ha Istent keressük, akkor mindenképpen, hát a betegbe, a szenvedőkbe, az elesetbe kell keresni. És tegnap a Ferenc pápának volt még egy olyan másik mondat, ami nekem legalábbis egy kinyilatkoztatással ért fel. Ugye azt mondja, hogy az Emmauszi tanítványokat
Jézus elkísérte, szépen beszélt, Ószövetség, Új Szövetség, minden. De valahogy ezek nem értették. Nem értették, míg a kenyértörésben a sebeit meg nem látták. Tehát valahogy Jézus hitelessége, azt mondja Ferenc pápa, a sebhelyekből fakad. Nagyon szép gondolat. Nagyon szép gondolat. Mert mi sokszor azt gondoljuk, hogy a papolásból, a sok beszédből leszünk hitelesek. De az emmauszi tanítványok akkor álltak fel, és akkor mentek vissza a közösségbe, mikor a sebhelyeit meglátták Jézusnak. És akkor Ferenc pápa arról beszél, hogy az egyház sebhelyei a szegények. És olyan érdekes, hogy Assisibe ott egy püspök, ott van egy másik bíboros, és ott vannak a szegény gyerekek, a betegek. Minden rendezvényre, ebédre, mindenhova bevitte magával a szenvedőket. Úgy érzem, Ferenc pápa profétai erővel próbálja felmutatni a sebhelyeit. Ugye, a Szent Lőrinc diakónust kérdezték, hol az egyház kincse, üldözték az egyházat, és ő felmutatta a szegényeket, és azt mondta, ők az egyház kincsei. Igen. Vajon a te életedben van ilyen sebhely, amit fel tudsz mutatni, egy szegény, egy bajba lévő, akin segítesz, támogatsz, akihez lehajoltál? Jó kérdés. De evezzünk vissza egy kicsit a jelenbe, ugye. Hát a 20 évet, hogyha hosszan nézzük, ugye az elején arról volt szó, hogy építsük meg az otthonainkat, fészekrakás. A mennyei atya is ugye embert akar teremteni előre, hát megteremtette a testet, ugye. És utána lelket lehelt belé. Hát mi is előjén mindenütt építkeztünk, aztán mostan 10 órától lesz egy ilyen találkozó, aztán majd házvezetők is elmondják, hogy született meg az ők házuk. Hát rengeteg engedélyt váltottunk ki, hatóság szerint felit se, na de építettünk eleget. Ezzel telt el az alapítvány első évei. Hát utána lelket leheltünk belé, hát életet hoztunk a falak közé, hát a hatóság szerint valahova túl sokat is, de tény az, hogy közel 5000 gyereket fogadtunk be a 70, most már azt mondják 8 helyiségbe, ahol vagyunk. Több mint 5000-et, most már az idei év szeptemberi adatai még nem mindenütt véglegesek. Igen. Hát ezekkel telt el a 20 évből néhány, jó pár. Aztán utána rájöttünk, úgyhogy, hogy nem elég, ha gyerek megszületik, hát annak legyenek papírjai is, ugye? Hát vannak bizony törvénytelen vagy zabi gyerekek, de utána azoknak is mindegyiknek csinálnak születési igazolást, meg mindent. Hát jó pár év ezelőtt, vagy 2 évtől kezdve, hát minden háznál mindenféle engedélyt próbáltunk kiváltani. Ugye a házvezetők az elején úgy prüsszögtek, hogy ők bizony ezt nem fogják csinálni, ennyi papírmunka, meg minden, hogy nem. De a dévai iroda olyan szépen vezette őket, hogy ezen a bürokráciának a bugyrain keresztül, hogy mára elmondhatjuk örömmel, hogy hát szinte mindegyik háznak mindenféle papíra rendben van, és engedélyek vannak, és kölyáltós, szanepítős, tűzoltóságtós, tehát az volt a jelszón 2 évvel ezelőtt, adjuk meg a császárnak, ami a császáré. Pont. És azt gondolom, ez egy nagyon jó jelszó volt, ez is Jézustól jön, és hál' Istennek. Na mostan mi lenne a következő jelszó? Hát a kollégáknak levelembe írtam, hogy nagyon-nagyon fontos lenne, hogy tanítsuk meg a gyerekeket becsületes, kétkezű, értelmükből fakadó munkából megélni. Mert ugye az iskolának az lenne a célja, hogy a gyereket felkészítse arra, hogy hát az életbe boldoguljon, haladjon, kibontakozzon. És hát valahol olvastam, hogy
szeptember hónap folyamán itt Romániában már 60 valamennyi ezer gyereknek viszik a munkanélküli segélyt. Tehát az azt jelenti, hogy szinte egyharmada a gyerekeknek, itt olyan közel 200 000 gyerek végezte az idén a 12 osztályt, hát hogy mondjam, már munkanélküli. Hát akkor hogy van, hogy az iskoláink, intézményeink igazából futószallagon, hát munkanélkülieket termelnek, meg babysittereket nyugatra. Tehát valamilyen módon azt gondolom, hogy meg kellene tanuljunk alkotni, valamit létrehozni, két kezünk munkájából megélni. Hát a mi Úrunk Jézus Krisztus nézzük, nem segélyből élt. Pedig úgy gondolom, lett volna annyi protekciója a mennyei atyánál, hogy kis mannát, sült, főtt, fűrjeket el tudott volna intézni. De, hogy mondjam, nem ezt csinálta, hanem fűrészelt és dolgozott, és ottan mutatnak is egy kis, szóval elpusztult városkát, ott a 8 kilométerre Názárettől, ahol állítólag Jézus, hát ugye megrendelésekkel, hát átjárt az apjával, ugye szent hagyomány szerint közel 20 éves korában, ugye Szent Józsefet magához szólította a mennyei atya, és utána Jézus két kezével, becsületes munkájával eltartotta önmagát, s legalább az édesanyját, Máriát, ugye? Tehát ez egy hosszú évek reális feladata volt. Most valahogy Jézusnak ezt a nagyra nőtt, dolgozó arcát kellene megismerjük, ezt a názáreti ács arcát. És valahogy én azt hiszem, a gyerekeinknek is ezt a szép arcot kellene megmutatni, hogy igen, nem szégyen kétkezi munkából megélni. És ezért volt az, hogy ugye, hát írtam volt a levélbe a kedves vendégeknek, hogy nekünk most ne ajándékot hozzanak, hanem shoppingozó jó kedvet, ugye a mai világban ez olyan fertőző betegség, és a gyerekeket meg arra bíztattam, a kollégákat, hogy alkossanak, teremtsenek, hozzanak létre mindenféle dolgot, és akkor így létrejött a dévai vásár. Na majd, úgyhogy mise után majd szeretettel, mint de délelőtt folyamán lehetőség lesz erre is, hogy mindenki bevásárolja, hogy én is nagyon kíváncsi vagyok, mert minden ház hozott mindenféle dolgot, hát csak azt láttam, hogy nagy zsákokba és kosarakba behordották a terményeket, úgyhogy biztos, hogy nagyon izgalmas lesz. Igen. Nagyon fontos az, hogy test és a lélek. Biztos, hogy nagyon fontos, hogy imádkozzunk, nagyon fontos, hogy szép gondolataink legyenek, de az is nagyon fontos, hogy becsületes munkából el tudjuk tartani szülőföldünken magunkat, szeretteinket. Ezeket a gyerekeket, akiket Isten ránk bízott, Déván, Tusnádon, Szovátán, Csíksomjon, Székelyhídon, bárhol, fel kell tudjuk arra készíteni, hogy becsületes munkából megéljenek. És látszólag azt mondjuk, hogy nincs munka, hogy nincs feladat. És akkor, ha körülnézünk jobban, akkor szinte elszégyelli az ember magát. Székelyföldi nagy üzletláncnak a üzleteit hosszan látogatva, a vezető elmondotta, hogy csak a tavaly, szeptemberben, csak egy hónap alatt 22-20 tonnás kamion sárgarépát, murkot hoztak be. És hoztak be tököt, és petrezselyemződet, és tormát, és mindent. És akkor, mikor kérdeztem, és miért nem itt vásároljátok fel? Azt mondja, azért, mert senki nem foglalkozik ezzel. Azért, mert azt mondja, ők elmondták a tavaly is, tavaly előtt is, tavasszal, szívesen kötnek akár szerződést, úgyhogy még pénzt is adjanak, hogy valaki káposztára, vagy karalábéra, vagy ami megterem felénk, hagymára, kössön szerződést velük, és akkor ők kifizetik. Hát az árak, az persze, hát a nemzetközi árak. Nekünk kellett, hogy nyissák ki a kapukat, hát ahogy ott adják, ahhoz kell, de most áligás csapatba akartunk játszani, áligás pályákon, hát hogy mondjam, kell rugni a labdát, és mozogni kell, mert hanem, ugye fociba is úgy van, az ellenfél annyi gólt rúg nekünk, amennyit nem szégyel, nem? Hát
álljunk oda a kapuba is, küzdjünk, és próbáljunk meg, hát áron alul, hogy mondjam, előteremteni azokat a dolgokat, hogy meg lehessen élni. És ezért bíztattam a házvezetőket is, hogy minden háznál legyen veteményes kert, és legyenek állatok is, tehenek is, jócskák, tyúkok, majósság, minden. Egyik ilyen ellenőr kérdezte, hogy hát mi vannak itt állatok? Hát mondtam, ez pedagógiai segédeszköz. Hát most hol írja elő, hogy egy nevelőintézetben csak a kréta lehet, meg a földgömb, meg a mit tudom én, az atlasz lehet pedagógiai segédeszköz. Az a nyuszi mi ne lehetne pedagógiai segédeszköz? És azt gondolom, hogy most megéri-e, nem éri-e meg. Én az legtöbb kolléga azt mondja, igenis, megéri. Szerintem is. Antal atya 90 évesen azzal a reszkető kezével, 5 évvel ezelőtt elment, és mindig csak 1-2 fát vett. Hazament és ásott gödröt. Azt mondja, nem biztos, hogy hónap a másikot ki tudom ásni, mert olyan öreg vagyok. Végül 30 fát ültetett el. És most a tavasszal, nyár elején vendégeim voltak, és olyan büszkén vitte oda a cseresznyefához, és azt mondja, na egyetek. És tényleg a fa tele volt, hát 5 éves fa, az már egy egész nagy fa cseresznyével. És szilvával, és almával, és szépen ugye nyáron, hogy bomlott ki, úgy minden gyümölcs a maga zamatát adta. Miért ne érné meg egy 90 éves embernek is elültetni 1-2 fát? Miért ne érné meg? És rózsatövet miért ne érné meg, hogy ültetsz? És tartasz nyuszit és majorságot, miért ne érné meg? Vannak házaink, ahol ezt nagyon szépen gyakorolják. Múltkor az egyik házban voltam, hát gondolkoztam, ezt kiprédikáljam, mert ne, de azért csak elmondom, hogy hát olyan kedves volt, hogy a 7-es, 8-os lányok jöttek, el akartak kérenzni, és azt mondta a nevelőnő, reggel megbeszéltük, levágjátok azt a 20 tyúkot, megpucoljátok, és akkor lehet menni. A lányok szó nélkül nekiálltak, én csak néztem, hogy hűha, ezt a mai pedagógus, hogy mondjam, na, elit, hogyha ezt meghallja, hogy egy-egy házban állunk, így nevelnek gyereket, hát akkor mi lesz? De az élethez, vajon a szűzanya nem puszolt tyúkot? És vajon Jézus Krisztus, hogy mondjam, a disznót nem vágott, az biztos, de bárányt egész biztos, hogy csinált, és karalábét is pucolt valószínű, és káposztát is metélt. Igen. Én azt hiszem, hogy a következő évek nagy feladata az, hogy mindazokat a gyerekeket, akiket Isten nevébe befogadtuk, megtanítsuk becsületes, kétkezi munkával megélni. Aztán, hogy az értelmük, képességeik, talentumaik tovább viszik, az nem baj. Én is megtanultam bányászkodni, és biztos, hogyha rászorulnék, akkor sok mindent tudnák, emlékeznék abból, amit ott tanultam. Nem baj. Attól én még nyugodtan lehetek pap, Isten szolgája, szerzetes. És azt gondolom, ugyanígy a gyerekeinket is. Ha megtanítsuk tényleg, hogy mondjam, szép keresztszemes öltéssel falvédőt varni, vagy megtanítsuk a gyermekeinket, hogy mondjam, a váradiak mézes fokhagymát hoztak, úgyhogy ezt elárulom, nem biztos, ez már hatalommal való visszaélés, egyeseket reklámozok, másokat nem, de biztos érdemes megkóstolni, nem? És a gyerek azt megtanulja, hogy kell eltenni valamit, az nagyon jó. Igen, adná az Isten tényleg, hogy azon az úton, amelyen ő akar vezetni, bátran merjünk menni. Higgyük azt, hogy az élő Isten fogja a kezünket, és vezet. Lépésről lépésre. Ő vezet egy-egy ház megépítésébe, beindításába. Ő vezet akkor, amikor gyerekeket fogadunk be. Ő vezet akkor, amikor a sző szellemébe, lelkületébe nevelünk, és nyugodtan elmagyarázzuk a gyermekeknek, hogy kell viselkedni, hogy Jézus Krisztus ezt hogy oldotta volna meg. De akkor is ő vezet, amikor kétkezi munkával, becsületes megélhetésre tanítsuk a gyermekeinket. Fogjuk Istenünk kezét, és hagyjuk, hogy vezessen ő bennünket továbbra is. Amen.